Oké. Mutasd meg, hogy mindegyik megvan. 1, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Gyere mind! Hát most 50-et leizélünk, igen. Üres hely, van elég a kartja. Van, ne félj. Milyen menő a színegyezik majd. 13-asból hányat vesz bele? Mit beszéltünk meg? Ugye ezt kihúzzák, soha nem mosod le magadról. Te vagy a 13-as? Tudod mennyien kérték a 13-asat? Én voltam a leggyorsabb viccel. Mindenki. Itt nincs meg. Júj. Én szerencsés számomat nem osztom. Nem kérte senki. Először. Mi az? Miért van benne? Ugyanaz, mint. Nem ugyanaz. Azt ne nyomkád össze. Tudjátok, hogy még Londonból is vettek. Londonból, és még messzebbről. Devon, szóval teljesen a partvidék, azt nem, azt megbeszéltem, hogy azt nem. Azt mondták, hogy nem, hogy akkor azok csinálnak egy jó kis kirándulást, szóval. Tényleg van ez? Jaj! Ott anyáról látod-e? Gabi, tudod, hogy 13-a van? Tényleg, 13 van. Ki akar húzni? Egyszer csuglata te is rázd meg jól a dobozt. Persze. Egy Én. számot kihúzol, jó? Egyet. Nem akar. Mini, akkor húzod te? De ne nézd bele. Izgultok. Persze. Egyetlen egyet mini, szóval úgy csináld, jó? Tutira, amikor azt mondod, hogy egy van, akkor az. Egy van? Akkor mutasd meg. Number 28. 28. Na most megnézzük ki az, ugye? Nem úgy néz ki, a jelenlévők lennének. 28-as Sándor Huszág. Sanyika! Igen, ő asszisztus, nem? Volt. Vagy már nem? Oké. Na bravo. Kemény. Na. Gratulálunk!